Jaj, kicsi koci, jaj! Ilyeneket szoktunk csinálni. Na, de ne játsszál, mert öltöz másfél, mert nem szereti így feküdni, és ezt csinálja, meg így cseszteti őt. Hát övé, hadd cseszegesse. Ja. Kicsi lábi. Eszít. Tiszta faszület. Apa szokta ügyesen megütögeti, akkor kinyújtja a lábát, én úgy nem tudom. Nekem nem nyújtja ki. Jaj, Istenem. Nekem egy nagyon jó kisbaba. Nincs vele gond. Alszik enni se kér, ugye? Alszik enni se kér. Nem tudom, hogyha ez tényleg arányban van, hogy amilyen a terhességed, olyan a babád, akkor nálunk ez bejött. Hát én nem tudom, nekem is a terhességem is maga, az nagyon jó volt, de ő is nagyon De jó. kisbabád is jó, én tudom, én jártam ide sokat. Ezt hol lehet dobni? Vigyem a kukába, ugye? Ő is nagyon jó volt. Én Evett emlékszem. aludt, de tényleg szó szerint evett aludt. Én emlékszem. Nyújtsd ki. Mert a fogzásunk is úgy telt el, hallott, hogy láttam, hogy ömlenek ki a fogai neki. Azt a mindenit. Észre Most se vettem. azon imádkozok, ne az én fogaimat örökölje a gyerek. Apjáét, meg a Magdi néniékét, akik jobb fogai vannak, mint nekünk. Jobb fogai vannak. Nekem nehogy protéziseket kelljen bepakolni, mert szétmegyek. Szipizünk kicsit? Szipizünk? Musika? Csipizünk? Ja, most videó? Videó. Nézd a Józsira. Nézzél rá Józsira. Hol van? Ott van Józsi, igen. Ott van a Józsi. Nincsél neki párt, vagy valamit. Vagy így mutass neki. Szokott ilyet csinálni, meg ilyet is. Mindig szoktam mondani, apádnak mutass. Mutass valamit Józsinak. Mutassál valamit. Mutass valamit. És kezet mosok? Ja, Szuki? Nagyszóló. Ja, fejlős videó. Macskóró. Bob lekiabált hozzá. Lava szorongatott helyzetbe került. A leveget elfoglalják, övék lesz a város is. Lava számára azonban csak a vadházból érkezhetett segítség. Ez azonban 800 méteres távolságra volt. Te ma melyik?